Sziasztok! Üdv újra a csatornán, én Tibi vagyok, és a mai videóban Carlo Pedersoliról, azaz a legendás Bud Spencerről lesz szó. Talán kevesen tudják, hogy mielőtt a western filmekben pofonokat osztogatott volna, olimpiai úszó volt, és még saját szabadalmakat is regisztráltatott. Készüljetek fel, mert a mai videóban olyan érdekességeket fogtok megtudni róla, amik után egészen másképp fogtok gondolni erre a hatalmas emberre. Az olimpiai úszó múlt. Mielőtt Bud Spencer lett volna, Carlo Pedersoli egy komoly versenyúszó karriert tudhatott maga mögött. 19 éves korában már olasz bajnok volt szabadúszásban, ami egy 20 éves fiúnak hihetetlenül nagy teljesítmény. 1950. szeptember 19-én történelmet írt. Ő lett az első olasz úszó, aki a 100 méteres gyorsúszást 1 percen belül teljesítette. Az ideje 59,5 másodperc volt, ami akkoriban fantasztikus eredménynek számított. Kétszer képviselte Olaszországot az olimpiai játékokon. Először az 1952-es Helsinki, majd az 1956 évi Melbourne-i olimpián. Mindkét alkalommal elődöntőbe jutott a 100 méteres gyorsúszásban, ami mutatja, hogy világszinten is kiemelkedő teljesítményre volt képes. Karrierje során 7 alkalommal nyerte meg az olasz bajnokságot, plusz még 3 címet szerzett váltóban. Az 1951-es mediterrán játékokon ezüstérmet szerzett a 100 méteres gyorsúszásban, ahol csak a francia Alexandre Jani előzte meg. Ugyanezen a versenyen a 400-as váltóban is ezüstérmet szerzett csapatával. Úszó karrierjét 1957-ben fejezte be, amikor már 28 éves volt. Érdekes, hogy később bevallotta. Sosem szeretett igazán edzeni, mégis ilyen fantasztikus eredményeket ért el. A víz szeretete végig elkísérte az életét, még színészi karrierje alatt is gyakran úszott, és ez látszott is a vízzel kapcsolatos jelenetekben. A vízilabda aranyérem. Nem csak az egyéni úszásban jeleskedett Carlo Pedersoli, hanem a vízilabdában is rendkívüli teljesítményt nyújtott. Az 1954-es évben a Lazio csapatával megnyerte az olasz vízilabda-bajnokságot, ami hatalmas siker volt a római klubnak. De ennél is nagyobb dicsőség várt rá az 1955 évi mediterrán játékokon, ahol az olasz válogatottal aranyérmet szerzett vízilabdában. Ez a győzelem különösen értékes volt, mert a mediterrán játékok akkor még nagyon komoly nemzetközi verseny volt, ahol az európai és észak-afrikai országok legerősebb csapatai vettek részt. Pedersoli rendkívül jó fizikummal rendelkezett a vízilabdához. Magas volt, erős, és természetesen kiváló úszó. A vízilabda sokkal keményebb sport volt akkoriban, mint ma, több fizikai kontaktus volt megengedve. Ebben elemében érezhette magát a későbbi akciófilmek sztárja. Csapattársai szerint rendkívül harcos játékos volt, aki sosem adta fel a labdáért folytatott küzdelmet. A vízilabda stratégiai érzéket is igényelt, ami később hasznára vált színészi karrierjében is. Érdekes, hogy miközben egyéni úszásban nem szeretett edzeni, a csapatsportban már sokkal motiváltabb volt. Talán ez a csapatszellem vonzotta később is a filmes szakmába, ahol szintén csapatban kell dolgozni. Az aranyérem megszerzése után még évekig játszott hobbi szinten vízilabdát, és baráti társaságban gyakran hívták ki meccselni. Bud Spencer a feltaláló. Kevesen tudják, hogy Bud Spencer nem csak kiváló sportoló és színész volt, hanem jogi végzettsége is volt. A sport mellett tanult is, és megszerezte a jogi doktori címet, ami akkoriban még komolyabb teljesítmény volt, mint ma. A jogi tudás később nagyon hasznára vált a filmes karrierjében, mert értett a szerződésekhez és tudta, hogyan kell tárgyalni a producerekkel. De ennél is érdekesebb, hogy több szabadalmat is bejegyeztetett a nevére. Egyik legismertebb találmánya egy speciális ruhakonzerváló rendszer volt, ami forradalmasította volna a textilipar egy részét. Természetesen érdekelte a repülés is, ezért repülőgépekkel kapcsolatos technikai újításokkal is foglalkozott. Több szabadalmát a helikopteres repüléshez regisztrálta, ami érthető, hiszen maga is hivatásos pilóta volt. Érdekes módon az építőiparban is voltak ötletei, különösen a vízszigetelés terén. Talán a vízzel való korai kapcsolata inspirálta ezeket az ötleteket. Egyik szabadalma egy speciális betonkeverő eljárás volt, ami gyorsabb és hatékonyabb munkát tett lehetővé. Színészi karrierje csúcsán is folyamatosan dolgozott újításokon, gyakran a forgatások szünetében rajzolgatta az ötleteit.
Barátai szerint rendkívül kreatív elme volt, aki mindig kereste a gyakorlati megoldásokat a hétköznapi problémákra. Sajnos a legtöbb szabadalma nem vált be kereskedelmileg, de ez nem csökkentette a találékonyságát. Halála után családja talált még több, be nem jelentett találmányt a papírjai között. Budweiser. A világon mindenki Bud Spencer néven ismeri, de kevesen tudják, hogyan született meg ez az ikonikus név. 1967-ben, amikor első western filmjét forgatta, a rendező azt mondta neki és Mario Girottinak, azaz a későbbi Terence Hillnek, hogy túl olaszosan hangzó a nevük egy western filmhez. Akkoriban az volt a hollywoodi gyakorlat, hogy az amerikaisan hangzó nevek jobban eladhatóak nemzetközi piacon. Carlo Pedersoli így kénytelen volt új nevet választani magának, és egy nagyon érdekes módon döntötte el. A Bud részt a Budweiser sörről kapta, ami akkoriban Amerikában nagyon népszerű márka volt. Azt gondolta, hogy ez tipikusan amerikai hangzású név, ami jól illik a western műfajhoz. A Spencer részt pedig Spencer Tracy színészről vette át, aki az egyik legnagyobb hollywoodi sztár volt akkoriban. Tracyt rendkívül tisztelte, mert szerinte ő volt az egyik legautentikusabb amerikai színész. Érdekes, hogy a névválasztás teljesen véletlenszerű volt, de mégis tökéletesen illett a személyiségéhez. A Budweiser sör erős, férfias imázsa remekül harmonizált azzal a karakterrel, amit később filmjeiben megformált. Spencer Tracy komolysága és hitelessége pedig azt az emberi mélységet szimbolizálta, ami Bud Spencer játékát jellemezte. A névválasztás annyira sikeres volt, hogy még a magánéletében is sokan így szólították. Barátai szerint már a 90-es évekre jobban reagált a Bud névre, mint a Carlóra. A név mára már a popkultúra része lett, és szinte lehetetlen elképzelni őt másképp. Hivatásos pilóta. Az 1972-es évben, amikor a Più Forte Ragazzi című filmet forgatta Kolumbiában, Bud Spencer egy olyan élményben volt része, ami megváltoztatta az egész életét. A filmben pilótát kellett játszania, és ez annyira megtetszett neki, hogy eldöntötte, megszerezi a pilóta jogosítványt, és hivatásos pilóta lesz. Ez nem volt csak egy hirtelen ötlet, hanem komoly elhatározás, amit végig is csinált. Karrierje során több mint 2000 órát repült különböző repülőgépekkel, ami kifejezetten sok egy nem hivatásos pilóta számára. Ezen kívül körülbelül 500 órát töltött helikopterek kormánynál, ami még speciálisabb tudást igényelt. A repülés 35 éven keresztül volt a legnagyobb szenvedélye, amit színészi karrierje mellett űzött. Azt mondta, hogy a repülés szabadságérzetet adott neki, és lehetővé tette, hogy új helyeket és embereket ismerjen meg. Gyakran egymagában repült a forgatásokra, ami akkoriban még szokatlan volt egy színész számára. A repülőgépek mechanikája is érdekelte, több szabadalmat is bejegyeztetett repülési technológiával kapcsolatban. Barátai szerint hihetetlen precizitással repült, és sosem vállalt felesleges kockázatot. A repülés megtanította neki a fegyelmezettséget és a koncentrációt, amit a színészi munkájában is kamatoztatni tudott. Volt olyan forgatás, ahol a saját gépével vitte be a stábot egy nehezen megközelíthető helyszínre. Haláláig aktív pilóta maradt, még 80 felett is rendszeresen repült. A kelet-európai kultusz. Bud Spencer és Terence Hill filmjei különleges kultuszt teremtettek a kelet-európai országokban, ami szinte hihetetlen méreteket öltött. A szocialista országokban ezek a western filmek egyfajta szabadságszimbólumot jelentettek, mert amerikai hangulatot árasztottak anélkül, hogy túl politikusak lettek volna. Magyarországon, Lengyelországban, Csehszlovákiában és az NDK-ban is hatalmas népszerűségnek örventek ezek a filmek. A televíziós ismétlések miatt több generáció nőtt fel ezekkel a produkciókkal, ami különleges érzelmi kötődést teremtett. A szinkronszínészek is hozzájárultak ehhez a kultuszhoz, mert fantasztikus munkát végeztek a karakterek lokalizálásában. Érdekes, hogy a filmek sokkal népszerűbbek voltak Kelet-Európában, mint Nyugat-Európában vagy Amerikában. Ennek oka részben az volt, hogy a szocialista filmterjesztés kevesebb western filmet importált, így ezek a produkciók különleges pozícióba kerültek. A gyerekek imádták őket, mert vicces és ártalmatlan szórakozást jelentettek, a felnőtteknek pedig nosztalgiát. Bud Spencer 2016-os halála után a kelet-európai országokban komoly gyászreakciók voltak, ami meglepte még a családját is. Lengyelországban és Magyarországon kulturális eseménynek számított a halálhíre. Ma is rendszeresen vetítik ezeket a filmeket a televíziókban, és új generációk fedezik fel őket. A mém kultúrában is gyakran felbukkannak Spenceres idézetek és jelenetek. Érdekes, hogy míg más nyugati filmsztárok népszerűsége csökkent a rendszerváltás után, Bud Spencer kultusza tovább élt. Az utolsó mondat.
Bud Spencer életének utolsó pillanatai is jellemzőek voltak a személyiségére. Az utolsó szava, amit kimondott, az olasz grazie volt, vagyis köszönöm. Ez rendkívül szimbolikus volt, mert egész életében hálás embernek tartotta magát. 2016. június 27-én halt meg Rómában, 86 éves korában, természetes módon családja körében. A család szerint még az utolsó napokban is mosolygott és viccelt a látogatókkal. Az utolsó hetekben sokat beszélgetett a múltról, és mindig hangsúlyozta, hogy milyen szerencsés volt az életében. Említette, hogy 3 különböző karriert is befutott. Sportoló, színész és pilóta volt, ami kevés embernek adatik meg. A grazie szó nem csak a családjának szólt, hanem valószínűleg az egész életének, a lehetőségeknek, amiket kapott. Barátai szerint mindig is hálás típus volt, sosem tekintette természetesnek azt, amit elért. Még a nehéz pillanatokban is próbálta megtalálni azt, amiért hálás lehet. A temetésén Terence Hill is említette ezt az utolsó szót, és azt mondta, hogy ez tökéletesen jellemzi azt az embert, akit ismert. A rajongók számára ez az utolsó szó egy gyönyörű lezárása lett egy különleges életnek. Sok ember úgy érzi, hogy nekik kellene köszönetet mondani Bud Spencernek azért a rengeteg öröméért, amit a filmjeivel szerzett. Az olasz sajtó is kiemelten foglalkozott ezzel az utolsó szóval, mert úgy érezték, hogy ez jelképezi azt az eleganciát, ahogy Spencer távozott. Ma is sokan idézik ezt a szót, amikor Spencerről beszélnek, vagy az ő emlékére gondolnak. A különleges szomszéd. Bud Spencer gyermekkorának egyik legérdekesebb aspektusa, hogy ugyanabban az épületben nőtt fel Luciano de Crescenzoval, aki később híres olasz író, filmrendező és filozófus lett. Ez a nápolyi gyermekkor határozta meg mindkét férfi életét, és érdekes párhuzamot mutat két teljesen különböző karrierpálya között. Crescenzo később írásaiban is megemlítette a fiatal Carlo Pedersolit, akit már akkor is rendkívüli fizikai adottságokkal megáldott gyereknek írt le. Mindketten a Santa Lucia negyedben nőttek fel, ami akkoriban egy nagyon szegény, de összetartó közösség volt. Crescenzo emlékezései szerint Pedersoli már gyerekkorában is hihetetlenül erős volt, de soha nem használta ki ezt másokkal szemben. Mindketten sokat időztek a nápolyi öböl partján, ami talán magyarázza Spencer későbbi víz iránti szeretetét. A szomszédság és a közös gyermekkor ellenére teljesen más irányba mentek. Crescenzo a szellemi, Spencer a fizikai kiválóságot képviselte. Érdekes, hogy mindketten nagyszerű történetmesélőkké váltak, csak különböző médiumokon keresztül. Crescenzo könyveiben, Spencer pedig a filmjein keresztül szórakoztatta az embereket. Felnőtt korukban is tartották a kapcsolatot, és Crescenzo gyakran mondta, hogy Spencer volt az egyik legokosabb ember, akit ismert. A nápolyi gyökerek mindkét férfi karakterében megmaradtak. Mindketten szerették a jó társaságot, a beszélgetést és a nevetést. Spencer halála után Crescenzo egy gyönyörű nekrológot írt róla, amelyben visszaemlékezett a közös gyermekkorukra is arra, hogy már akkor tudta, hogy Carlo valami különlegeset fog elérni az életben. A budapesti Bud Spencer Park. A Bud Spencer kultusz Magyarországon olyan mélyen gyökerezik, hogy Budapest hivatalosan is elnevezett egy parkot a színész tiszteletére. A Bud Spencer Park Óbudán a Búza utcában található, és ez nem csak egy egyszerű névadás volt, hanem egy hosszú folyamat eredménye. Eredetileg a park névtelen volt, de a helyi lakosok és rajongók már évek óta informálisan Bud Spencer Parknak hívták. A kezdeményezés egy helyi civil szervezettől indult, akik úgy érezték, hogy a legendás színész megérdemel egy budapesti emlékhelyet. A hivatalos névadásra 2019-ben került sor, amikor a fővárosi közgyűlés végül elfogadta a javaslatot. Ez volt az első alkalom, hogy Budapesten külföldi színészről neveztek el közterületet. A park nem túl nagy, de családias hangulatú, tele játszóterekkel és zöld területekkel, ami tökéletesen illik Spencer karakteréhez. A névadó ünnepségre több 100 ember gyűlt össze, köztük sok olyan ember, aki gyermekkorában nőtt fel a Spencer filmekkel. A helyiek büszkék rá, hogy városukban van egy ilyen különleges hely, és gyakran járnak oda családokkal piknikezni. Érdekes, hogy a park környékén több Spencer emlék is található, köztük egy kisebb szobor is. A turisták is szívesen látogatják meg ezt a helyet, mert egyedi budapesti élményt nyújt. A park hivatalos átadásakor elhangzott, hogy ez nem csak egy névadás, hanem tiszteletadás egy olyan ember előtt, aki generációk szórakoztatásáért dolgozott. Ma is rendszeresen tartanak itt Spencer filmekkel kapcsolatos rendezvényeket, különösen gyereknapon nagy a forgalom. Ezek voltak tehát a legérdekesebb tények Carlo Pedersoli, azaz Bud Spencer életéről. Remélem, hogy ti is meglepődtetek azon, hogy ez a hatalmas ember mennyire sokoldalú volt. Ne felejtsetek el feliratkozni a csatornára, mert még rengeteg hasonló videó vár rátok.
Írjátok meg a kommentekben, hogy melyik volt a kedvenc részletek a mai videóban, és azt is, hogy kiről szeretnétek a következő videót. Lehet akárki, politikus, celeb, sportoló, vagy bárki más, aki érdekel benneteket. Találkozunk a következő videóban.